Ismét itt van Magyarország színe java. Azért, hogy elszórakoztassák a nagy érdemű publikumot. Vazelin, párbaj, torta, törpe, életveszély. Mert itt mindenki csak azt kapja, amit megérdemel. Megőrülni? Kész rajt! Pont a döntő napján tud esni. Mennyire utálom. Ferikém, az égiek a kedvünket akarják szedni, de én nem hagyom magam. Nagyon örülök neki, én meg nem tudok így dolgozni. Ne csináld, ezt bemegyünk a sátorba, csinálunk egy jó műsort. Jön 6 nő, érted, elázik a smink, elázik a frizura, itt fogunk cirkuszolni. Ferike, szedd össze magad. Döntő van. Döntő van. Döntő van. Döntő van. Döntő van. Kezi csókolom, szép jó estét kívánunk mindenkinek. Péntek van, ezt tudják, hogy mit jelent a mi életünkben is, és az önökében is otthon heti döntő van. A lila libák vagy a narancs bőregerek jutnak tovább? Ez a nagy kérdés. Tartsanak velünk! A lány, aki mindenhol jól mutat, a falon is. Mellesleg nem éri el a 160-at. Dundika! A szőke, aki igazából barna. A csapat legvadabbika, Tóth Gabi! A 2010-es hófehérke imitátorverseny győztese, Németi Marcsi! Ez a lila libák csapata. A félig ördög, a félig angyal, a félig friss, fresh, Andi! A Barbie kommandó legfiatalabb tagja, a cukorfalat, Nkuja, Szonya! A csapat kapitánya, Miskolc legszőkébb virága, Ágica! Ez a narancs bőregerek csapata. Mi az, amit kiemelni a tegnapi napból, Feri? Marcsit szegényt én nagyon bántottam. Én olyan rosszul aludtam egész éjszaka. Tudod, én nem vagyok egy ilyen fiú, aki piszkál. Elbírja, mi baja lehet? De sáros gyönyörű vasas nyomot, így van. Várj, ki volt a két legnagyobb eső? Ágica? Ágica és Dundika! Dundika, aki... A tegnapi nap az kikérem magamnak. Hát hallod, egy hód. És látod, hogy vérzett a szája kívülről, belülről? Kész van! Azért az egy picit szebb volt. Mutassuk meg. Megunhatatlan látvány, gyönyörű képek. A sikosítás jól áll neki, kérem szépen. Na és a kedvenc játékom. Meg kell valljam, mindig lenyűgöz, még mindig mulattat. Este a libák hóddá változtak, és recsegtek a fogak, pattogott az ománc. Így lett az eredmény 135-140 a liláknak. Sziasztok, lányok! Hello! Na, mi újság, remélem, hogy az eső nem veszi el a kedveteket. Semmiféleképpen. A mai műsor első feladatában az egyik kezünkkel adunk nektek, a másikkal meg elveszünk. Úgy ehettek krémest és úgy ihattok turmixot, hogy közben ez az alakotokon nem fog meglátszani. Büntetlenül, lányok, büntetlenül. Jön a gyors étterem! Feltaláltuk a fogyókúrás zabálás leghatékonyabb módszerét. Futás közben kell enni. Ügyelve a kalóriákra, folyamatosan növeljük a futópad sebességét, nehogy lerakódjon a szénhidrát. A finomságokat pedig kizárólag az erre az alkalomra készült turmixal lehet leöblíteni. Minden elfogyasztott csemege 2 pontot ér. Lányok, itt az idő, hogy bebizonyítsátok, hogy mekkora fitness lédik vagytok. Látom, hogy mindenki jár kondiba. Csinálj így, Szonya. Így. Csinálj. Tudsz így csinálni? Nagyon jó, te kezded. Mindjárt indul a munka. Én addig összedobok neked egy jó kis vacsorát, jó? Úgy. Teszek rá egy kis teszjavot, csak hogy... Nem azért, csak hogy legyen rajta. Azért elég, hogy jól érezd magad, és hogy figyelj. Tessék. Fú, nem merek Ha nem vagyok egy sportember, annyira le voltam sokkolva, hogy azon voltam elfoglalva, hogy nekem a szívem ver, meg minden bajom van. Meg kellene dobjuk el a tányért. Úgy van, nagyon jó, 2 pontot már is szereztél.
Na most, hogy ezt a finom kis falatot leöblítsük, erre itt van neked egy kis csokis turmix. Viszont lépünk fel egy fokozatot. Már megtörtént. Na, húzzál bele, Szonika. Teker már, mész a vége felé, fuss egy kicsit gyorsabban. Ez az! Gyerünk, így ad édesen, nem baj, aki folyik, itt meg gyorsan, meg legyen az a 4 pont. Meg a 4 pont, dobd el a parral! Így van, gyere, megyünk tovább! Feljebb megyünk egy fokozatot, és már készítem is a finom krémes. Na hát akkor, jó étvágyat, édesem! Akkor ez összesen 6. Itt a 8. pont, vagyis a pohár turmix, parancsolj drágám. Megfogad én, mit csinálj? Hopp, vigyázz, ne széttötted a poharat, úgyhogy ki fog folyni. Gyerünk, így ad, nem ér kapaszkodni. Meg lesz a 8 pont, meg lesz a 8 pont. Nagyon jó. Hát mondjuk ez 7 pont. Tegyünk még egy fokozatot, gyerünk Feri. Én vagyok a szenvedő alanya itt ennek a dolognak. Gyerünk a toalettre. A Szonya volt az első, volt az úttörő, tehát végül is itt tudtunk lesni tőle egy-két dolgot, hogy mit, hogyan kell csinálni nagyjából. Kedves Szonya, az az igazság, hogy el kell, hogy mondjam neked, hogy volt egy krémes, ami hát őszintén megmondva, hát nem nagyon lett megkajálva. A fele el lett dobva. Úgyhogy az egy 7 pontot érő feladat. Szonya, még mielőtt nagyon eljönnél onnan, szeretnélek megkérni arra, hogy azért az 1 ponté, amit elmismákoltál, egy hasas nyomsz nekünk a medencébe, hogy megkapjátok a 8 pontot, ne csak a 7-et. Kezet rá. Odadom az 1 pontot, korrekt vagyok. De hasas legyen. 7 pontnál vagyunk. 7 pontnál vagyunk, és következik Szonya hasasa. Szonya is azt mondta, hogy ma mindent belerak, és ma mindent megcsinál, és ma bármi történjék is, megmutatja ő is, hogy győznünk kell. A narancs bőregerek átvették a vezetést 3 ponttal, ami nem túl sok. Szonya, ügyes voltál! Ezt a 3 pontot nagyon könnyű túlszárnyalni a lila libáknak, közülük is Dundikának. Gyere, hajnal! Dundika, az ikrekkel sokat sportoltál, hogy ilyen? Kétszer voltam futópadon, mindkétszer leestem. Igen? Akkor kezdhetjük is. Indulunk! Lassan begyorsul. Igen, tehát ez még nem az eleje. Úgy látom, hogy szimpatizálsz Dundikával a tejszínhabot illetően. Olyan, mint egy mágiarakás, de egyébként krémes mély jelleg belül. Finoman növesztetek kis kecskeszakál a krémesből. Kifizettem a tiéd. Nézd csak! De hova? Meg akarsz azonnal. Meg vagyunk. Megvan a 2 pont. Akkor növelünk a sebességen, és már kapod is a kis italodat. Így áll, Dundi, nyer! Gyerünk, Dundi! Ez az, Dundika, ez az. Igen! Még egy kicsit, alig van már az alján. Megvan a 4 pont! Gyerünk, megyünk tovább. Készítem a finom vacsit. Nincs Magyarországon turmix, ami elhagyná ezt a felületet. Tudod? Micsoda? Semmi, egyél szívem. Egyél szívem. Jézusom! Begyorsultunk, nagyon vigyázz. 5-ös fokozatnál vagyunk, Szonya, és itt ez lesz még a bírta? 6. pont. Ha jól tudom, akkor Dundika sem szokott nap mint nap futópadozni. De ez lehet, hogy rosszul tudom? Most már küzdés van, úgy látom, tehát itt már beindul, azaz. Megpróbáltam szépen lejönni erről a futópadról. Megint én estem a leghülyébben szerintem, de hát ez benne van a pakliban. 6 pont, és hát ugye kérdezem én, Feri, hogy felajánljuk-e azt az 1 pontot azért a hasznosért, hogyha már egyszer megtettük, akkor mindenkivel meg kell tennünk, nem? Én azt mondom, hogy ezt az 1 pontot akkor adjuk meg, ha mi dobhatjuk be Dundikát. Várjál, jövünk. Jövünk, Most mi lesz Dundika. veled, Dundi? Semmi, hát bedobnak egy kicsit. Gyere, édesem. Gyere ide, Dundi, légy szíves. Üljünk alá, has alá. Így. Jó. 3, 1, 2, 3. Adj egy 10-es. 1 pont. Megvan így összesen. A lilolibák 7-es pontot szereztek. Gratulálunk, szép volt, Dundi. Játszom, és mindent megteszek, ami tőlem telik, és nyilván, hogyha elbénázok valamit, az is csak azért van, mert hogy alapvetően benne van ez a bénaság.
A narancsbőr egerektől Szonya már bebizonyította, hogy milyen kemény nő, és hogy mennyire éhes. Most jön az a hölgy, akinek talán a legnagyobb szája van a csapatban. Következik Fresh Andrea. 3, 2, 1, már megy. Hajrá, Andi! Mennyit tegyek rá? Sokat? Keveset akartam. Így, de azt mondtad, bebizonyítod. Nem, szegény. Jó étvágyat, édesem. Nagyon finom, Nagyon jó! annyira isteni. Kicsit összekel az arcon, akkor adok pluszpontot. Úgy, na, dobd el a tányért. Így van, megyünk tovább. 2 pont megvan! Turmixot tegyek teszjabot? Megvan, megiszod, édesem. Nagyon finom, nagyon finom. Jaj, de ügyes ő! Jaj, de ügyes ő! Közben takarítanom kell utána. Szerettem ezt a játékot egyébként, már csak azért is, mert imádom a hasamat, de majd most ígérem, hogy fogyókúrának fogok kezdeni. Dobd el, dobd el, dobd el! Nagyon szép volt, édesem, ne köhögj, jó? Megcsinálod! Megcsinálod, édesem! Nagyon ügyes vagy, kicsim! Nagyon ügyes vagy! Nagyon kell a Nagyon ügyes vagy! Hopp, ki ne essen az a krémes? Nagyon ügyes vagy! Meg fogod Ki ne essen az a krémes, mert nem jár érte fog. megcsinálni! Gyerünk! Gyűlölök futni, úgyhogy ez is volt a problémám, mert enni még bírtam volna, és még inni is bírtam volna, csak egész egyszerűen lecsúsztam a futópadról, tehát nem bírtam követni ezt az iramot. Na mi van, Bandi? Hogy érzed magad? Kicsi büfi? Az jót tesz ilyenkor? Büfizél! Nagyon jó a krémes, mi? Kicsit büfizél, édesem! Ott van, még adok, azt meg tudod enni. Megnyitotta a fejére! Kicsit, az nagyon állod. Peri, ne szólj rá, hogy nekem ez drága ez a hús. Ne, Andika, fejezd be. Nem akarom meg. Egyébként egy ponté még ezt rád tudom önteni. Plusz 1 pontos dobást Anyámon. kérünk szépen! Anyámon. Andrea, produkálj magad! Plusz 1 pontért? Na gyere! Na gyere! Nagyon jól éreztem magam, főleg akkor, amikor így meglöccsintett a még pluszban azzal a Turmix-a Peter. Hát nagyon jó volt ez a játék. Most pedig jönnek a lila libák, azon belül is az a hölgy, aki talán a legsportosabb közülük. Jön Marcsi! Ő maga se hiszi el, hogy ő a legsportosabb. A saját bevallása szerint hozzá kell, hogy tegyem. Gyors éttermünk nyitva, a kiszolgálás remek, én már is indítom a gépet. Tudod, minden egyes tétel 2 pont, úgyhogy szedd össze magad, mert kell a pont a lila libáknak is. Hajrá, Marci! Igen, Marcsi, pontosan, ezért kapsz extra tejszínbabot. Tessék, keresem, elét vagy. Gyere előre, mert le fogsz esni, vigyázz, mert tudod, ez olyan, hogy így megy, mikor te nem mész, akkor is megy. Azt hiszem, hogy el fog kopni a cipője talpa Marcsinak, mert hogy tényleg, ha felemed a lábad, úgy egy kicsit könnyebb. Azt dob ki a tányért oldalra, 2 pont! Gratulálunk, Marcsi! Így van. Na most akkor ezt leöblítjük egy finom itallal, kicsit gyorsulni fog, ne ijedj meg. Marcsi nagyon cuki volt. Ő úgy futott ezen a kis futópadon, mint valami nem tudom, díva, vagy valami igazi hölgy, ilyen grófnő. Lefelé néz úgy. Hopp. Jó lesz, jó lesz, jó. Jó lesz. 4 pontért futsz, 4ért. Azt már csak egy picike nem volt csinálni. Jó, Marcsi, azt nem iszod meg, akkor megkérem Ferit, hogy gyorsítson így is. Megvan, 4 pont, gyerünk akkor! Csinálom már a krémest. Csinálom a krémest egy picike kis tejszínavval. Úristen! Parancsolj, drágám. Marcsikám, meg fog csinálni a Jó étvágyat! Segíthetek még valamiben? Ha leesik, akkor azért nem jár pont, úgyhogy... Ügyesen esik ez a lány. Ügyesen esett ez a lány. Azt gondoltam, hogy többet fogok majd megenni, bár talán a futást bírtam volna tovább, de a krémest, az rémes. 4 pontot szereztél a lila libáknak, de neked is megvan a lehetőséged arra, hogy egy ugrással, Gyere, Marcsikám, hozzá! a tullas medencében landolj. Nyomás!
megőrült. Végre a gyerekkorunkat visszaidézhettük, és senki nem foglalkozott azzal, hogy néz ki a másik. Sőt, az volt a legjobb, aki a leghülyébben nézett ki, és ez tök vicces. Gratulálunk Marcsinak, 5 pontot szerzett a lila libáknak, és már csak egy darab narancsbőr egér van a gáton, akit úgy hívnak, hogy Ágica, és ő következik. Mennyit kész rá? Hát, teljesen mindegy. Annyit teszek, amennyit mondasz. Peti, te? Annyit teszek, amennyit mondasz. Édesem. Keveset? Megmondom őszintén, nem válaszolok a kérdésre. Azt mondtad volna, hogy keveset, akkor keveset tettem volna, de mivel nem mondtál semmit, így sokat. Na, azt a nagy szádat betöröm valamivel. Gyerünk! Feszes a popsi, tudod? Azt nézd, oly, az ordas! Egyed édes drága, ügyes vagy! Ráharapott azonnal a kenőcs végére. Na gyerünk, Ágika! Úgy van. Kedd szét az arcodon, és akkor... Nézd, azt csinálja. És most dobd el a tányért. 2 pont, gratulálunk! Aha, júj! Átmettünk kocogásba. Így van, drága. Nagyon jó. Hagyd békén. Turbiszot bírod? Második figyelmeztetés, harmadiknál Ég a zsír, kicsit őszül a szakállad. 4 pont! Hallod, nem lehet kizökkenteni, Feri, nézd meg őt. Ágicát nem lehet kizökkenteni ebből a stílusból, azt mondta, előre nézek, megcsinálom. Na, akkor drágám, egy kis szájba való. Úgy. Figyelj, 2,5 figyelmeztetés, megmondtam neked. Másszál le onnan, mert inzultálok a csapattársamat. Nagyon aranyos vagy. Mondták, hogy jól áll neked? Mondták már, hogy jól áll neked ez a tejszíjabos cucc? Még nem dobd el, még van az alján egy kicsi. Azt kend a fejedre, akkor eldobhatod. Kezdem megkívánni ezt a krémet. Gyere picit elő! Azt csinálja, amit mondod. Figyelj, gyorsulunk. Kapsz egy pohárkával, tessék. Ágica, gyerünk, húzzál bele, nagyon jó vagy eddig, édesem. Így van. Jó lesz! Ágica úgy futott, mintha az életem múlott volna rajta. Meg lesz az a 8 pont! Idd meg azt a pizzurt, és meg is van a 8 pont! Megvan, gyerünk, megvan a 8 pont! Nagyon jó vagy eddig! Push, Forrest, push! Ajaj, elfogyott ez a... Na mindegy, De szép esés! Nem a tempóval volt a probléma, nem a futással volt a probléma, hanem velem, mert hogyha szerintem még valamilyen tejszínhab vagy édes a számba kerül, akkor én attól féltem, hogy tényleg hányni fogok, de úgy frankón. Plusz 1 pontért te is kiállod-e azt a próbát, mint Fresh Andrea, és a nyakadba öntetjük-e a turmixot? Igen! Köszönjük szépen, Péter, igazán kedves a felállásod. Igen, Ágica? Hát persze. Gyere akkor, édesem, hát én már készítem is. Mit akarsz még beletenni? Még mielőtt öntene a Majka, egy jó tanács, hogy értjük, hogy anyukát felé ilyen nagy a szeretet, és mindent elhiszel neki, de ugyanezt a férfiaktól ne vedd be, jó? Hogy mindent elhiszel neki. Ott áll melletted egy férfi. Ilyen egy aljadék férfi, szörnyű! Hát én nem is értem, mit keresik. Ha csinálsz magadból egy plüssmacskát arccal előre, akkor adok egy 10-es. Na de nyomás, menjél már! Mert te vagy a legszeretettebb a képernyőn, drága testvérem. Harccal! Ez egy őrület, nem? Mi is a műsor címe? Ezek megőrültek? Hát akkor miről beszélünk? Tetszett mindenkinek. Koncentrálsz? Koncentrálok, hogy el ne boruljak az első pillanatban. Sétáljál, hova futgározol, Gabi? És könnyeket. Séta! Nézd. Nem kell futnod. Lopakodik, még. nézd. Így, ennyi. De rugalmasan nyomod, MC Hammer. Rágd meg, rendesen rágd meg. Csak úgy köpheted ki, a rendesen megrágod. Meddig szoktál elhányni távolságba, csak hogy hova álljak? Mondd ki az óriás kígyó nevét. Életemben 5-ször hánytam. Életedben 5-ször hánytál? Nagyon félek a hányástól. Miért? Mi baj a hányással? Teljesen egészséges. Jó lesz. Megvan, így van! 2 pont megvan! Következik az itóka, vaníliás, vanininiás, amit annyira szeretsz. Gabi, ne essél, nem venném a szívemre, ha nagyot esnél egyébként. Jól csinálod. Kicsit már részén drágám! Feladtam, és azt mondtam, hogy na jó,
ráöntöttem a fejemre, lezuhantam bele a tollba, még toll is volt a számba. Lesz hányás, Gabika, mert azt megvárjuk. Nem lesz. Még mielőtt összesítünk. Kemény vagy, mint a beton? Hát sikerült a kemény betonnak elérni 2 pontot a lila libáknak. Gabi, fejedre öntötted a turmixot, és befejeltél a medencébe. Megvan. Én adom a pontot. Én adom a pontot. Magát. 2 meg 1 az 3. Tessék. Hát azt megfél a 2 gyerekek, ezt kell csinálni, érzitek. Gabi, aki tényleg bevállalós, nagyon dögös csaj, és a feladatokat tényleg úgy tudja kezelni, hogy bulira veszi, de mégis a buliból ő tök jó dolgokat tud kihozni. Ez annyit jelent, hogy a lila libák mindösszesen 15 pontot szereztek. Ezzel ellentétben a narancsbőr egerek 25 ponttal nyerték ezt a versenyt. Névtelen kommentelők a szemünkre vetették, hogy hogyan pocsékolhattunk el egy adásban 100 tortát. Észrevételeiket elfogadtuk, ezért használtunk most el 24 krémest, amely a 160-155-ös végeredményhez vezetett. Mi van? Teljesen elszabadulnak az indulatok. Majka után egymást is szétverik. Ferit pedig foglyul ejtik és éheztetik. Majd megszerzik a nem létező díjat. Na jó, hát talán mégsem, de ez is egy verzió. Folytatódjon a móka mára, mert kifogyhatatlan Majka és Feri mókatára. A lányok mindent bevetnek, hogy megnyerjék a hetet. Vajon azt tudják, hogy a nem létező díj mellé nem jár szoli bérlet? A döntő napja van! És ebben a pillanatban még 5 ponttal vezetnek a narancsbőrös egerek. De még mielőtt kimondanánk, hogy milyen játék következik, Választanotok kell fegyvernemet. Andi, boxkesztyű vagy kalapács? Kalapács. Ágica, Kalapács. Szonya, Kalapács. Lila libák, ki a kemény? Marcsi! Kalapács. Hát a boxkesztyűt akkor már, na. Dundika, picit bizonytalan voltál, semmi baj. Mint a fejed, Dundika. Megvannak tehát a fegyvereitek, amelyekhez a végsőkig kell majd ragaszkodni a játékban, amelynek neve... csibe. Csata. A farháton rögzített csapatszínű farok megszerzése a cél. Az áldás küzdelem során megszerzett farkincat csapattársakhoz való eljuttatása zárja az ütközetet. A rendelkezésre álló segédeszköz egy boxkesztyű vagy egy kalapács. Tehát lányok, minden megszerzett farok 5 pontot ér. A szabály az, hogy nincs szabály. Kedves Ferenc, indulhat a küzdelem? Mert akkor igen, kiválasztjuk a csapatokat. Hölgyeim és uraim, a narancssárga sarokban a kétszeres ifjúsági távolba néző bajnok, Ágica! A lila sarokban az a hölgy, aki 5-szörös aranytorogdíjas. Jöjjön, Tóth Gabriella! Lányok, let's get ready to rumble! Ágica, hol vagy? Hol vagy? Ja, itt vagy, bocsánat, ne haragudja már. Szóval nem akartam bunkó lenni tényleg. Ferikém! Várjál, nincs gongunk. De van gongunk. Mehet, lányok! Üssen! Támad! Kalapács ki! Üssen már, ne! Le akarja vinni a
földre néz. Hatalmas, hogy gáncsal próbálkozik! Hatalmas, hogy gáncsal próbálkozik, Gabi! Ha mi van, lányok, hagyd szóljon, kalapács, ez az, Gabi, ez az, majd most! Na, vidd a földre! Vidd a földre! Meg lesz! Ajajaj! Megvan! Megvan az 5 pont! A narancsbőr egerek szerezték meg hamarabb a kendőt, és hamarabb juttatták ki. Az ellentétes színekkel a seggünkön kellett nekünk harcolnunk, hogy levegyük magunkról. És akkor az Ágicának sikerült megfognia a fenekemen lévő narancsszínű valami ruhadarab képződményt, és akkor én is megcsináltam, csak én egy kicsit lecsúsztam erről, ugyanis én közelebb voltam a narancsárgákhoz, mint a lila libákhoz. Úgyhogy így jártam, most pedig itt ülök egy csirkeruhában, és hatalmas élményekkel és hatalmas energiával mesélek arról, hogy mekkora hülyét is csináltam magamból 10 percen keresztül. Jönnek a narancsbőregerektől, Villányi Andi! És a lila libáktól Németi Marcsi! Marcsi, nézd meg, hogy akarja azt a pontot, nézd meg. Reméljük, hogy hatalmas nagy elánnal fog neki esni a... Pakaddinak, kész vagytok, csajok? Mehetünk! Gyere ide! Nézd, innen! Németi Marcsi darabokra ütötte Fresh Andi fejét a kalapáccsal, majd levitte és elszedte tőle a szallagot. Csodálatos volt, 5 pont a lila libáknak. Még mindig sokkos állapotban vagyok, ugyanis volt egy pillanat, amikor én nem tudtam, hogy most az biztos, hogy a Marcsi. Marcsi az Isten király, tényleg. Hű, anyukám. Könyörgöm, valamit kezdjél magaddal, mert a feszkó kijön belőled. Hölgyeim és uraim, 5 teljes napot kellett várnunk arra, hogy megtudjuk az igazi valót, megtudjuk, hogy ki a hősnő, ki az, aki nem fogja vissza magát, megy, ütlegel, szétveri, széttépi, megöli, ketté. Megeszi. Még a csontot sem köpi ki. És ő Németi Marcsi! 5 pontot szerzett a libáknak ezzel a kiváló teljesítménnyel. Jöjjön az utolsó párosítás tehát a narancsbőregerektől a vérszívó Szonya! Ezzel a fejpántal Rambina. A lila libáktól pedig a mosolygós, de gyilkos Dundika! Lányok, remélem láttátok, hogy kell német, rettenthetetlen állat vagyok Marcsitól. Úgyhogy hagyj szóljon, nem várunk puha küzdelmet tőletek sem. Indulhat a móka? Igen. Akkor bangongunkat itt vagy te nagy gong, te. Mehet, lányok, hagyj szóljon! Nézd, figyelj, nézd a kalapácsos. Gyerünk, Dundi, csap le rá! Jobb horgok, bal horgok! Igen, Dundikának egy picit rövidebb a keze, mivel alacsonyabb Dundika, és rövidebb a keze, és sokkal nehezebb, ezért azt kéne alkalmazni azt a taktikát, hogy bebújik oda teljesen a testéhez. Túl szép lett vagyok. Mondd el tőle, így van, Dundi! Harc! Meg kell, hogy legyen! Levetkőzteti, hello! Megvan! A narancsbőregerek! Dundus és Szonya harca az egyértelmű volt, hogy Szonya szanaszét fogja szedni a Dundikát, hiszen szegény a 40 kilójával nem nagyon tudott mit kezdeni egy
tiszta izom, mediterrán típusú nővel, aki amúgy is egy elég brutális csaj. 10 pontot gyűjtöttek a narancsbőr regelek! A Lila Libák a ma esti 3 mérkőzésből csak egyet tudtak megnyerni, ez 5 pontot hozott a konyhára. De nem baj, lányok! Gyönyörű volt a küzdelem, nem sajnáltátok egymást és nem féltettétek egymást, úgyhogy gratulálni tudunk csak. Ez ám a nekik való játék. Mind a 6 lány végre kiteljesedhetett. Igazából önmaga lehetett. Marcsiról megtudtuk, hogy egy brutális liba. De még ez sem volt elég, így az eredmény 170-160 a bőregereknek. Micsoda móka kacagás! Ezt így kell csinálni, amikor döntő van, vidám az ember. A mindent eldöntő, fejelöntő. De nem csak vidám, hanem harcos is. Szeretnél megnyerni a mai játszmát? Igen! Kicsináljuk a Lila Libákat? Igen! Oda vágunk a narancsbőregereknek? Igen! Nagyon fontos feladat jön, mert hogy 170-160 az állás. 10 pont különbség van. Viszont a következő feladat. Nem mondjuk ki? Ezzel a feladattal lehetett volna 10 pontot is nyerni. De annak nincs ugye értelme. 11-et is. Adhatunk volna 11-et, az már munkásabb lett volna. De ez a férfi itt mellettem, ez a híró, ez a hős, ez azt mondta, hogy legyen ennek a játéknak a pontozása 1000 pont! Erről van szó! Ennek a játéknak a neve... Fejjel... Öntő... Döntő... Az első játékos egy merőkanállal tejecskét mér a saját fejecskéjén lévő tálba. Hátrafordulás nélkül át kell öntenie a folyadékot a mögötte lévő fején lévő tálba, aki pedig beönti egy mérőedénybe. A lényeg tehát, melyik állatnak lesz több a teje. Szemek a képernyőn, hölgyeim és uraim, mert hogy ezt a játékot most a Lila Libák kezdik. Lila Libák! Megőrülni, kész, indulás! Gyerünk, húzzatok bele! Ha lehajtod a fejed, kifolyik, Gabi! Gabika, ha lehajtod a fejed, úgy kifolyik. De jó is, ezt komolyan gondolja? Gabi, nincs üveged, De ügyes. Gabi nem egyenesedett ki, és hiába merte bele a fejébe a tejet, vagyis hát ebbe a kis csészébe a tejet, az úgy, ahogy volt, azzal a lendülettel vissza is csurgott szépen. Gabi, ne hajtsd le a fejed, Gabi! Istenem, ne hajtja a fejed, és kifolyik belőle a tesz. Na, jó lesz, gyerünk, döntsed, Gabikám! Jó! Fordulj, Marcsi! Ne hajtsd le a fejed, Gabi! Gabi nagyon szeret. Gyere, Dundus! Óvatosan, nehogy tovább dőzd, meg teljes lesz a majka. Ez foghatod. Ezzel nem lesz baj. Igen, ennyi marad benn. Szép volt, Dundi, utolsó, cseppig is, így van. Most hoztuk a tehénből, tehát nem lehet hideg, jó melegnek kell lennie. Tudtam már, hogy valószínűleg ezt száraz ruhával, fejjel, arccal biztos, hogy nem fogjuk megúszni. Ez egy szép darab. Nagyon sok marad benne, gyerekek! Azzal el se indul. Azzal ne is indulj el, Dundi, várd meg a következőt. Nem biztos, hogy én leszek Kettő perc. Nem tudom. Új! Tőtés! Várjál! Jó, miért szóltunk, de vagy... Hogy tudod így elrontani? Te szóltál! Mindegy, hogy szólsz, hagyjam, azt nézni. Úgyis kifolyik a fele. Uha! Tuposodik a bödön teteje. Gyerünk, nagyon szépen belejöttetek, most kell meghajtani minden egyes deciliter számít, azt akartam mondani, de... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vége! Egy nagy tapsot a Lila Libáknak!
Hú, rettenetesen izgulok az eredmény miatt, remélem tovább jutunk, remélem, hogy mi nyerünk. Nagyon izgulok, remélem, hogy sikerülni fog, és remélem, hogy mi csapatunk nyer a Lilibak. Yes! Most következnek a narancsbőregerek, akik viszont, ahogy ismerjük őket, hát nagyon elszántan és nagyon keményen fognak küzdeni. És ahogy ismerjük őket, egy óriási tapsot adnak a Lilibáknak! Egész hetes munkájukért, nagyon jó volt! Lányok, öltözzetek be, sisakra fel, tejbe be! Tekerjük meg, hölgyeim! Ezen az 1000 ponton múlik, hogy ki jut be a nagy összecsapásba. Hát akkor... Megőrülni! Kész! Right! Hadd szóljam! Szedjed mágnes, ne a fejedre, bele a tálkába! Na, nézd, milyen jó szedi. Mágnes? Igen. Nem foghatod meg a tálat, így van, Szonya! Nem lehet megfogni a tálat. Ez az, gyere Bandi, hozzad a tejed! És már fordul. Jaj, de szép, hogy egyen meg a szíved. Ahogy csorog le az arcának. Miért öntöd le a majkát? Valami haragszol, vagy mi van? Hát komolyan. Új. Úgy van, hozzátok, Bandi, hozzátok! Kicsit távolabbról kéne öntözni. Távolabbról. Úgy van, nagyon szép volt. Szép volt, Andi. Úristen! Kicsit a finomabban öntöd, Ágica! Azt sem tudtuk, hogy most akkor nagyon gyorsan, vagy hogy legyen, vagy pontosan és lassabban és gyorsabban és többet, szóval teljes káosz volt egyébként. 1 perc eltelt. Ez jó. Jó adagot hozott, kisasszony! Ez az! Gyerünk, húzzunk bele! Igen, óvatosra asszonyja átönti. Jaj, de szép, oda néz. Ez nagyon, profi nyomják. És jusson eszünkbe az, Ferikém, hogy volt olyan csapat, aki az akváriumban lévő összes tejet kimerte 5 perc alatt. Na hát nem ők lesznek azok, ez egész biztos, ahogy elnézem a tempót, bár ez egy nagyon szép, szép adag. Szép adag, nagyon tudom, hogy majkára öntenéd, mert gyűlölöd már, de... Szépen teleszedi, Ágica, egyébként. Csak hát is. Hát amennyire tele volt, olyan kevés maradt benne a végére. Állítólag ezért nem tudnak a nők vezetni, mert a térérzékkel mindig baj van. Igen? Aha, komolyan. Nézd meg. Na jó, ez most jó volt. De nézd meg. Kellett hozzá az, hogy tényleg úgy tartsuk magunkat a lehető legfüggőlegesebben, tehát még véletlenül sem mozogjunk fejből, vagy derékból, vagy bárhonnan. Én tekernék ebben az fél percben. Fél perc, sajok, húzzatok bele! Viszont a Szonya jó lenne túlról reklámba. Na kérem szépen! 10, 9, 8, 7, 6, gyerünk, töltsen! 5, 4, hozzad, Andi! 3, 2, 1, és itt a vége! Nagyon jó volt, Pocolkám. Ügyes voltál, édesem. Gyors, ezt ide félre is húzom, hogy ne lehessen kuksolni egyik csapatnak sem. Gratulálunk! Nehéz volt, nem volt könnyű, meg pláne, hogy az utolsó játék volt, azért itt tényleg azért nagy volt a... Menni fog! Ismét itt van Magyarország színe java, azért, hogy elszórakoztassák a nagy érdemű publikumot. Vazelin, bármaj, torta, törpe, életveszély. Mert itt mindenki csak azt kapja, amit megérdemel. Megőrülni, kész rajt! Pont a döntő napján tud esni. Mennyire utálom. Ferikém, az égiek a kedvünket akarják szedni, de én nem hagyom magam. Nagyon örülök neki, én meg nem tudok így dolgozni. Ne csináld, ezt bemegyünk a sátorba, csinálunk egy jó műsort. Jön 6 nő, érted, elázik a smink, elázik a frizura, itt fogunk cirkuszolni. Ferike, szedd össze magad. Döntő van. Döntő van. Döntő van. Döntő van. Döntő van. Kezi csókolom, szép jó estét kívánunk mindenkinek. Péntek van, ezt tudják, hogy mit jelent a mi életünkben is, és az önökében is otthon heti döntő van. A Lilibák vagy a narancsbőregerek jutnak tovább? Ez a nagy kérdés. Tartsanak velünk! A lány, aki mindenhol jól mutat, a falon is. Mellesleg nem éri el a 160-at. Dundika!
a szőke, aki igazából barna, a csapat legvadabbika, Tóth Gabi. A 2010-es hófehérke imitátorverseny győztese, Németi Marcsi. Ez a Lila Libák csapata. A félig ördög, a félig angyal, a félig friss, fresh, Andi. A Barbie kommandó legfiatalabb tagja, a cukorfalat, Nkuja, Szonya. A csapat kapitánya, Miskolc legszőkébb virága, Ágica. Ez a narancs bőregerek csapata. Mi az, amit kiemelni a tegnapi napból, Feri? Marcsit szegényt én nagyon bántottam. Én olyan rosszul aludtam egész éjszaka. Tudod, én nem vagyok egy ilyen fiú, aki piszkál. Bírja, mi baja lehet? De ráadásul gyönyörű haszas nyomott, így van. Várj, ennek ki volt a két legnagyobb eső? Ágica? Ágica és Dundika! Dundika, aki... A tegnapi hát nap kikérem magamnak. Hát hallod, egy hód. És látod, hogy vérzett a szája kívülről, belülről? Kész van! Azért az egy picit szebb volt. Mutassuk meg. Megunhatatlan látvány, gyönyörű képek. A sikosítás jól áll nekik, kérem szépen. Na és a kedvenc játékom, meg kell valljam, mindig lenyűgöz, még mindig mulattat. Este a libák hóddá változtak, és recsegtek a fogak, pattogott az ománc. Így lett az eredmény 135-140 a liláknak. Sziasztok, lányok! Hello! Na, mi újság? Remélem, hogy az eső nem veszi el a kedveteket. A mai műsor első feladatában az egyik kezünkkel adunk nektek, a másikkal meg elveszünk. Úgy ehettek krémest és úgy ihattok turmixot, hogy közben ez az alakotokon nem fog meglátszani. Büntetlenül, lányok, büntetlenül. Jön a gyors étterem. Feltaláltuk a fogyókúrás zabálás leghatékonyabb módszerét. Futás közben kell enni. Ügyelve a kalóriákra, folyamatosan növeljük a futópad sebességét, nehogy lerakódjon a szénhidrát. A finom pihenjenek sokat a hétvégén, hiszen kemény jövő hét elé nézünk. A televíziós készülékek üzemszerű használatát csak az erős idegzetűeknek ajánljuk, hiszen visszatér Raketyér. Vajon a narancsbőregerek meg tudják menteni a földet a vörös csigák uralma alól? Hát a feladatban a legnehezebb az tényleg ez volt, hogy egyszerre enni, meg inni. Menjetek már innen! Nem már! Majka meg akar dobálni tojással! Meg akar miket dobálni. Kettő, te volt az egyik értelmi szerzője. Majkát sohasem szerettem. Nem volt szimpatikus soha, és ezután pláne nem szimpatikus. De oda Marcsi mögé bújtott tényleg? És ugye tudnék segíteni. Egy fehérek még. Tök büdös már megint a... Itt se vagyunk, jó? Mi nem vagyunk. Mi senki nincs itt. Vigyázzunk! Én ide állok. Nem elég. Nem volt elég. Legyen elég. Na, csajokat itt ugye. Normálisan nézzük. Mosolyog, interjú. Hoppá! Így van, hát a Gabi. Na. Gyere, legyél te is. Felítően. Így van, csodálatos. Együttműködő.